Na hello guys, hello mindenki, csá! Mint láthatjátok, itt vagyunk egy újabb Forma 1-es Turbo Atax 2026 openinggel. Nagy dobozok, 4 nagy doboz. Kezdjük is. Ne szorakodjunk. Pörögjön a nyitás. Gyere szép, tesóz! Mindenki tudja, mire megyünk. Csak a big. Más már nem érdekel minket. Gyakorlatilag 4 a 100-hoz az esélyünk. Remélhetőleg valami beesik. Hopp, Turbo Chrome, első csomag. Verstappen nem számozott. Gyönyörű. Jó, szép. Jó kezdés. Jó kezdés, de ennél sokkal baszóbb nyitásra vágyunk most. Jelenleg már. Előzünk egy fix fókuszt. Mint az utolsó videókból már megszokhattátok, nem fogom fordítgatni a lapokat. Rohadjanak meg a lapok ott, ahol vannak. Lehet, hogy az lesz, hogy meghagyom a fehér csomagokat. 4-et egyszerre utoljára. Úgy lehet, hogy izgibb. Nem? Jó, legyen is úgy. 4 fehér csomagot egybe utoljára fogjuk kinyitni akkor. A hétvégén aztán holland nagy díj, ugye? Ánkonálni vezeti a bajnokságot. De évelején ezt nem gondoltam volna, de Hamiltonék ott vannak a nyomában, például az első futamok után, hát azt hittem, hogy itt Russell-lel lesz hatalmas csata, ugye, de most nem így alakul a történet. Russellnek nem nagyon adja ki. Jó, ez a Lerman, Top 100. Tehát Russellnek nem nagyon adja ki mostanában a téma. Sajnálom kicsit, mert nagyon szeretem, de szegénynek nem úgy jönnek össze a dolgok mostanában, ahogy az kellene, vagy hát neki kellene. Fehér zacsit térre rakjuk. Ez nagyon könnyű ez a pak, csak olyan placebo megint. Mostanában nagyon sok ilyen placebót nyomok, hogy félre érzékelem a vastagságát, meg a súlyát a pakkoknak. Semmi. Hát eddig egy Turbo Chrome, nem valami nagy eresztés. Ugye nekünk egy szövetdarabos, vagy egy számozott, ott is valami kisebb számozott, vagy a gold kártya, ami érdekes lehet nekünk. Ezek, amik már olyan ritkábbak, amiket nagyon szívesen kinyitnék. Most már valami, ez Black Edge, Piastri, szerintem még nincs meg, szép. Egy shift. Nagyon jó. Black Edge-et végignyitottam, amúgy. Az elején nagyon elkezdte szaldogatni, aztán így abba maradt. Na, gyere már ki, tesóz. Valami nagyot. Valami. 9 signature megvan, vagy 5-ször.
Kicsit halkabb benyomom a témát, mert nem vagyok egyedül itthon. Hát, ez a pak kis óne. Ó, fasz. És a fehér pakot ezt meghagyjuk a végére. Pörögjünk, nincs idő szalakodni. Még egy számozott se volt idén, egy számozott se. Össze vannak rakadva a lapok. Az anyádat. Egy lap, nem kettő. Ó, Istenem, gyere szét. Nagy tudja. Tehát még egy számozott se volt idén, már ezzel elmondtam sokkal nehezebb idén számozott lapot nyitni, de nem adjuk fel. Most kerül ki ma az előző videó, ugye ez a videó holnap után fog kimenni, még a hétvége a holnap nagy díj előtt. Remélhetőleg itt valamelyik paknál bazd meg eldobom az agyam és úgy fel fog sikítani, hogy kurva megéletem, hogy... Na, ebbe is lesz egy package. Nem is tudom, van olyan package, ami nincs meg. Ocone. Nagyon jó. Itt is összeolvadok valami, beszarom, baszki. Champion. Faszom. A Black Edge-ek ugye tényleg nagyon szépek, így már 20-szor elmondtuk. Szeretne még Turbo Chrome, a sima pakkok, gyere már szét a sima pakkokba. Adnám, hanem csak a fehér csomagban lenne valamicske szarocska. Mi az ultra rare lapokat keressük már. Többi annyira nem mozgat meg. Jó. Összeragatlak, még összeragatlak is. Night shiftek. Köszi, veszi. Még egy fel. És akkor az utolsó. Az. De ugye a fehér csomagok még hátra vannak. Ez is Black Edge, jól látom. Gyanús. Na gyere Black Edge. Egy heal. Lehet, hogy még meg sincs talán egyszer. Összevarad, mint az állat. Szóval még egy Turbo Chrome-ot adj már egy sima pakból. Faszom. Egy számozott Turbo Chrome. Bepörkhetne. Felvinni a hangulatot. De még egy sincs, ugye? Nagyon össze vannak ragadó szalapok, nem tudom mi van. Múlt héten ugye nem volt nagy töltés a környéken. Ezek a pakkok most a Tesco-ból, illetve a Lidl-ből vannak.
és ugye is hoztam őket. Tehát nem hagytam másnak. Kisfénypapok vannak még. A nagyokat elhoztam, mert mindenféleképpen azt a reliket, az Ultra Rare szövetdarabos, azt nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szeretném egyszer kinyitni. Az olyan érzés lehet, amit el se tudok képzelni egyelőre. Persze. Jó. Jackpot élményem még nem nagyon volt semmiben. Jó, talán Csében, Counter-Strike-ban, akkor ki is nyitottam. Ez eléggé adta. Ott egy Turbo Chrome, az utolsó sima pakli volt, de ahogy látom nem számozott lesz. Igen. Egy Lawson. Turbo Chrome. Gyönyörű amúgy. Tényleg az. De nem ezt keressük. Na. És akkor nézzük a hiteket. Hát ez már biztos, hogy nem szövetdarabos. Nézzük azt a Black Edge-et. Nagyon jó. Na. Alonso, Stewart, Schumacher, Scheckter, Verstappen, Hamilton, Norris, egy Perez Black Edge, és ebbe semmi más nem volt. Nem a legjobb pak. Nem a legjobb pak. Mondhatni, hogy szar. Ismét nincs szövetdarabunk, sőt, szerintem ebbe konkrétan semmi nem lesz. Igen, a duplikáció, ezerrel, oké, nem mondjuk talán, az a semmi. Köszi. Ez very szar, eddig very szar. Jó. Jó. Két esélyünk van. Kezdjük vele. Ugye, amit nagyon nem szeretném nyitni, az Mansell. Mivel abból már van 3 darabunk, ugye? Ja. Elrejtjük. Nem akarok spoilerezni magamnak. Ja. Na. Oké. Igen, ezek a szokásos lapok. Igen, jó. Na. Na nézzük. Legenda. Nem Mansell. Nem is Schumacher. Raikkonen. Nem. De Raikkonen. Gyönyörű, nagyon szép, nincs még meg Raikkonen. Nagyon jó. Nagyon baszó. De még mindig nem a szövetdarabnál tartunk. Vagy egy ultra ritka lapnál. De mindenféleképpen szép. Azért őt ide kirakjuk. És akkor last chance. Last chance van a baszóra. Könyörgöm. Légy szíves. Ne legyen duplikáció, please.
Ennek ugye megint a... Igen. Szokásos lapok. Na nézzük. Please. Please. Aston Martin. Alonso. Alonso, Aston Martin. Léci. Ez a plakettes lesz. Nem baj. Nem baj. Nagyon szép. Alonso, plakettes. Hogy el van fordulva az a plakett benne? Hát, lehet így értékesebb. Nagyon szép. Nagyon szép. Hát guys. Szövetdarabos, számozott turbókrom, gold. Sajnos ebben a videóban se jött. De ez a két lap. Akkor is nagyon szép. Köszönöm a figyelmeteket. Találkozunk a kövi videóban. Köszi. Hello, sziasztok!